Köszöntöm a Hévízi Televízió nézőit február 16-án pénteken, ahogy azt már megszokhatták, híradóval kezdünk, tartsanak velünk! Hamvazó szerdával elkezdődött a nagybőjt időszaka, amikor a hívek bűnbánatot gyakorolnak, ezzel készülve a feltámadás ünnepére. Ezen a napon az előző évi virágvasárnapi szentelt barkával hamvasztak a szentmisén. Hallgass kegyesen könyörgésünkre, és amikor híveid fejére hamut hintünk, árazd rájuk szent áldásodat, hogy buzgón gyakorolva a nagybőjt bűnbánati cselekedeteit, szent fiat husvéti feltámadását, megtisztult lélekkel ünnepeljük Krisztus, ami Urunk által. Hamvazó szerdával elkezdődött a nagybőjt időszaka, mely egészen húsvétig tart. A katolikus hívek ezen a napon hamvazásban részesülnek a szentmisén, ekkor az előző évi virágvasárnapi barkából készült szentelt hamuval keresztet rajzolnak homlokukra ezekkel a szavakkal. Ember emlékez, porból lettél és porrá leszel. A hamuval hintés ősi jelképe a bűnbánatnak, a hamu az elmúlásra, a halálra figyelmezteti az embert. Hamvazó szerda a húsvét vasárnaptól visszaszámolt 40. hétköznap, tehát a 40 napos nagybőjt kezdete. Ez emlékeztet minket arra, hogy Jézus is ennyi ideig böjtölt a pusztában, mielőtt tanítani kezdett. Hamvazó szerda szigorú böjt, háromszori étkezés, egyszeri jólakás és hústilalom van. Mivel ez a böjtnek a kezdete, ezért valamikor így gondolták, hogy hát így kezdjük a böjti időszakot. Régebben sokkal szigorúbb volt a böjt, mint manapság. Most szigorú böjt csak hamvazó szerdán és nagypénteken van, viszont nagyböjt péntekjein akkor hústilalom van. Nagybőjt a befelé fordulás, az elcsendesedés időszaka. Annak az ideje, hogy rendezzük ügyeinket embertársaink és az Isten felé. Ebben az időszakban emberek kicsit próbáljon visszafogottabb lenni, próbáljon önmegtagadást gyakorolni, itt nem pont most a hús vagy az étel megvonástól, hanem lehet, nem tudom én, internet vagy akár televíziónak a nem nézése 2-3 napi, és ezt felajánlja az ember a saját bűnei, vagy pedig a hozzátartozóért, akkor ezzel a kegyelem forrásává is válhat. Az előttünk álló hetek tehát arra szolgálnak a hívők életében, hogy megtanulják uralni vágyaikat, elmélyüljenek hitükben húsvét előtt, amikor a feltámadást, a megváltást ünneplik majd a keresztények. Steigerwald Krisztián generációkutató volt az Enszana élményest idei első vendége. Az interaktív előadáson szó esett a generációs különbségekről és a más-más korban felnőtt embertársainkkal való harmonikus együttélésről is. Tehát ott 2030 és 2040 között az akkor nyugdíjba menő, most olyan 45-50 év körülieket meg fogják kérni, hogy legyenek szívesek még egy picit maradni. Nagyjából egy 10-15 évben. Steigerwald Krisztián a generációk közötti különbségekről beszélt az Enszana élményest idei első alkalmán. Továbbá szó esett arról is, hogyan viselkedjünk gyermekeinkkel, kollégáinkkal és a különböző generációkba született embertársainkkal. Ön a generációs határvonalak ilyen nagyon homályos határvonalak, tehát nem az egy dobozba beleszületünk, és akkor ott a szerint élünk, amit a doboz jellemez, hanem azt jelenti, hogy azok a tanult képességek, amiket az adott időszakban megszerzünk, azok nagyon egyediek, nagyon arra a generációra igazak. Amikor generációs különbségekről beszélünk, akkor tulajdonképpen arról beszélünk, hogy milyen földi normalitást tapasztalunk meg az életünk első bűvőszerzen napjában. Mindenkinek az a földi valóság, az a kiinduló pont, az a generációs origó. És hát ebben nagyon nagy különbség van, mert teljesen más volt a normális 1960-ban, mint 1990-ben vagy 2020-ban. És minden újszülöttnek az a normális, amiben beleszületik, és nem tud azzal mit kezdeni, ami a régieknek a normális. Az előadás fókuszában elsősorban a szülőség állt, azon belül is a nevelés. Hogyan értsük meg a különböző generációban felnőtt embertársainkat, hogyan tudunk egymással kommunikálni? Ilyen és ehhez hasonló kérdésekre kaphattak választ az interaktív előadáson résztvevők. Az embernek a képességei, azok gyerekkortól kezdve, a születésünktől kezdve elkezdenek fejlődni, és elérünk egy bizonyos kort, ahol a fizikai testünk
meg az agyunk kognitív képességei elérnek a csúcsra. Az előadásra megtelt az Enszána Hotel külön terme. A tavaly évben útjára indított élményes programsorozat népszerű a helyi és környékbeli lakók körében is. A évben elkezdtünk, próbálkoztunk egy Enszána élményestek nevű sorozattal, amivel úgy láttuk, hogy egy piacérést tudnánk megtámadni itt a Hévíz, Keszte, illetve a környék lakói számára. Azzal, hogy beszélgetős programokat indítunk, ezt Endre Judittal kezdtük el, több ilyen programunk volt, és azt gondolom, hogy sikeresen is alakult. Próbálkoztunk zenésestekkel, akkor Rakoncai Viktor lépett föl nálunk, talán az volt a legsikeresebb. Egyelőre még keressük az utunkat, hogy mik azok a programok, amik nagyon népszerűek lehetnek, de szeretnénk azt is elérni, hogy a szálloda maga felkerüljön újra a térképre a környék lakói körében. Az Enszána élményest következő programjában Borbás Marcsit látja vendégül a szálloda. Az Így írunk mi programsorozat vendége ezúttal H. János író, költő volt Gyenes diásom. Szálinger Balázzsal barátként, régi jó ismerősként beszélgettek nem csak szakmáról, hanem kötetlenül magáról, az életről is. Olyan adatokat választok, írókat, költőket, akiket én magam izgalmasnak találok, és nem feltétlenül a lakosság vagy a szakma találja a izgalmasnak. Megtartották az Így írunk mi programsorozat következő alkalmát a Gyenesdiási Községházán. Szálinger Balázs költő ezúttal H. János író költővel beszélgetett teltház előtt. Mostani vendégét Szálinger Balázs nem véletlen választotta, a szakmai kapcsolaton túl személyes barátságot is ápolnak. Így, mint mondta, nagyon várta ezt az estét, melyen szeretne több témát is érinteni. Egy könyv van a fókuszban, a Kik vagytok ti című eszégyűjtemény, ami a lényegében egy magyar irodalom történet. Tehát a elejétől kezdve, Bornemisza Pétertől kezdve, Vig Mihály az utolsó tétel. Ezek 15-20-45 oldalas esszék, és ez lesz a fókuszban elsősorban. Ebben a kötetben nem egy megszokott irodalomtörténeti leírást kap az olvasó, hanem az író a költő szemén keresztül ismerhetjük meg a magyar irodalom nagyjait, mint egy kollégaként kezelve a szereplőket. Nem jártam magyar szakra, úgyhogy nem tudom, hogy milyen irodalomtörténetek születtek Magyarországon, és kevés az ilyen típusú ismeretem, és annyira nem is sajogtam érte, hogy ilyeneket olvassak. H. János kérdésünkre elmondta, az ilyesfajta személyes találkozásoknak mindig fontos szerepe van egy író életében, hiszen a hétköznapokban leginkább magányosan a négy fal között alkotnak. Valóban ez egy kicsit ellene megy annak, amit egy író csinál, de miután a kortárs író az életben van, akkor ez neki dolga, hogy elmenjen és beszéljen a közönséghez és a közönséggel. És az is egy fontos dolog, hogy az írók nem képviselnek ilyen vagy olyan közéleti oldalt, hanem a gondolkodást képviselik. És én azt tapasztaltam, hogy országszerte nagy igény van arra, hogy beszéljünk úgy az emberi életről, a sorsunkról, a fontos kérdések, ami az emberi életet érintik. Az író számára pedig leginkább érzelmi töltete van az ilyen alkalmaknak, tette hozzá, hiszen fontos visszajelzés az, hogy az emberek kíváncsiak rá, és figyelemmel kísérik, amit mond. Ez a közvetlenség és azonnali visszacsatolás teremti meg ezeknek a találkozásoknak a hangulatát. H. János nagyon sok műfajban alkot, olvashatunk tőle verseket, prózákat, regényeket, drámákat. Mint elmondta, mindegyiknek másban rejlik a szépsége, máshogy kell neki fogni a munkának. Szerinte verset írni igazi különlegesség, talán a legkivételesebb mindközül, hiszen nem elég a technikai tudás, egy speciális belső indítatás is szükséges. Az idő enyhülésével erősödik az influenza szezon, és ezáltal a nyomás az egészségügyi ellátáson. Ezért nagyon fontos, hogy a beteg helyesen mérje fel állapotát, és annak megfelelően forduljon orvoshoz. Február hónap nem csak a szerelem, hanem az influenza időszaka is. Ennek megfelelően nem csak a virágboltokban növekszik meg a forgalom, hanem az orvosi rendelőkben is. Jellemző tünet ilyenkor a láz, a fej, orr és torokfájás, nátha, azonban ezek a tünetek nem minden esetben ugyanazt a betegséget takarják. Fejfájás. Az más fejfájás, akinek szokott lenni addig, vagy szokatlan, mert nem szokott fejfájálással lenni, egy feltűnően rossz közérzet, gyengeség, mindenem fáj, ízületi, izomfájdalmat, tehát általános tünetekkel, és lehet hozzá torokfájás, de nem az a legnyomatékosabb, és az röviden, egy-két napon belül el is múlik, és még a nátha sem jellemző.
Ha valaki ezeket a tüneteket tapasztalja, nem feltétlenül kell egyből orvoshoz fordulni. Sok esetben a szervezetnek magának kell megbirkózni a kórokozókkal. A megfelelő immunrendszer fenntartása pedig az ember saját felelőssége, hiszen egy jól működő, egészséges szervezet a legtöbb vírussal eredményesen tud megküzdeni. Azonban vannak olyan jelek, amikor nem lehet kikerülni az orvosi közreműködést. 3 napnál tovább tartó láz, 1-2 nap kihagyás után ismételten visszatérő láz. A 4.-5. napon megjelenő láz és a sárga-zöld váladékok vele együtt, ezek mindenképpen baktérium felülfertőződésre mutatnak, és ekkor kell orvoshoz menni, mert itt esetleg, ha ezt valóban megerősíti az orvos, akkor antibiotikum sokat tud segíteni. A baktérium felülfertőződés való megküzdésben, de a vírusfertőzés továbbra is a szervezetnek kell intézni. Az antibiotikumok szedése is kétélű fegyver, hiszen indokolatlan esetben csak ront a helyzeten, rezisztens baktériumok fertőzésének ágyazhat meg. Ugyanígy kárt tud okozni az is, ha rendszertelenül, nem az előírtaknak megfelelően alkalmazzuk azokat. Ha gyógyszeres kezelésre kerül a sor, minden esetben kövessük az orvosi utasításokat. A február 4-én elmaradt Balázs Áldást pótolták a Brunswick Teréz római katolikus óvodában. Közel 100 kisgyermek részesült Kis László esperes plébános közbenjárásával, Szent Balázs püspök és vértanú áldásában. Szent Balázs püspök segítsével óvjon meg benneteket a dologbajtól és minden betegségtől. Elmaradt Balázs Áldást pótoltak a Brunswick Teréz római katolikus óvodában. Az intézmény 2023. szeptember 1-től a Veszprémi Főegyházmegye fenntartása alatt működik. Így az egyházi szertartásokat igyekeznek az intézményben helyben is megtartani. Így volt ez a mostani Balázs Áldás kapcsán is. Szent Balázs püspök és vértanúm annak idején egy kisgyereket mentett meg a torok bajtól, illetve szálka akadt meg a torkán, és hát elég rossz állapotban volt, és hát ő ezt megmentette. Ugyanakkor pedig hát elég sok csoda, vagy több csoda is fűződik az ő nevéhez, és ez már ősi hagyomány az egyházban, hogy Szent Balázs napján akkor kérjük a Jóistennek a Balázs által a közbejárását, hogy az embert óvja meg az Isten minden rossztól és minden bajtól, torokbajtól, betegségektől, meg hát minden rossztól. Szabadítson meg benneteket az Isten a torokbajtól és minden más bajtól, Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. 4 csoport közel 100 kisgyermeke kapta meg Kis László esperes plébános közbejárásával Szent Balázs áldását. Az óvodában nagyon fontosnak tartják a hagyományok ápolását. Minden hagyománynak nagyon fontos szerepe van a közösség élete szempontjából, mert hogy értéket teremt és összekovácsolja a közösséget. Arra tudnék utalni mindig, amikor azt mondják, hogy gyökereket és szárnyakat adunk a gyerekeknek, na hát a hagyományoknak pontosan a megtartó erejük nagyon fontos. Úgyhogy ezek a hagyományaink, azok a gyökereink. Nem csak a hagyományok megtartása fontos az óvodában, hanem igyekeznek a gyerekek saját nyelvezetén elmagyarázni annak jelentőségét is. Az elmúlt hetekben a farsang több formájával lehetett találkozni a Hévízi általános iskolában. Erre a hétre a Művészeti Iskola jelmezes növendékhangversenye jutott. Nagy izgalom és készülődés előzte meg az I. és Gyula általános és művészeti iskola növendékeinek maskarás bemutatóját. Az esemény hagyományosan az aulában kerül megrendezésre, mert a jelentős szülői érdeklődésnek köszönhetően az iskola előadó terme már nem tudja befogadni a közönséget. Idén is szép számú néző gyűlt össze, hogy figyelemmel követhesse jelmezbe bújtatott gyermeke az alkalomnak szóló produkcióját. Általában próbálunk ehhez illő darabot is választani, farsanghoz illő vidám darabokat adnak elő, és ez a jelmez mindig egy kicsit felszabadítja a gyerekeket is, mert ugye nem ugye egy valakinek a szerepébe belebújnak, és az mindig egy kicsit olyan vicces, vagy egy kicsit lazább. Ez a felszabadultság érzés nem csak a szervezők elképzeléseiben, hanem a gyakorlatban is megfogant. Ez bizonyította a sok színes jelmez és maskara, illetve a feszült fellépés előtti stresszt felváltó játékos jókedv is. Igen, szeretem, mert ezek a fellépések nagyon különlegesek, mert többin nincs semmi jelmez, csak ingek meg
egyéb ruhák. A jelmezválasztás tekintetében valakit az önmegvalósítás, valakit pedig a praktika hajtott. Azonban mindenkiben ott volt a jókedv, mint közös motiváció. Nekem nagyon mókás, és ezért lett ez a jelmez, mert ugye ezt nagyon könnyű elkészíteni, és nem akartunk sok időt, elpazarolni vele. A koncertek után a szülők jóvoltából egy kis farsangi falatokat felvonultató terű-terű asztalka várta a nézőket, szervezőket, előadókat egyaránt. Honnan ered a farsang elnevezés? Milyen szokások voltak falun és városban? Milyen hagyományokat őriznek és ápolnak napjainkban? Erről is szó volt Gyanó Szilvia előadásán a Páhoki Húshagyón, az Alsó Páhoki Művelődési Házban. A farsang az amúgy is egy olyan ünnepünk, aminek köze nincs az egyházi kalendáriumhoz. Zalai Farsangi Hagyományok címmel Gyanó Szilvia néprajzkutató tartott színes, informatív és igazán szórakoztató előadást az Alsó Páhoki Művelődési Házban Húshagyó kedden nagyszámú, érdeklődő közönség előtt. Ez egy Húshagyó keddi program, elneveztük Páhoki Húshagyónak, hagyományteremtő szándékkal hoztuk létre, mert hát a mai korban már egy kicsit másképp éljük meg azokat a hagyományokat, amiket az elmúlt évtizedben vagy évszázadokban az őseink megéltek, és úgy gondoltam, hogy a közösséget összehozni valamilyen formában nagyon jó lenne. A farsang hagyományosan vízkeresztől húshagyó keddig tart. A hamvazó szerdát követő napot országszerte torkos vagy zabáló csütörtöknek, más néven csonka csütörtöknek nevezték. Ilyenkor fogyasztották el a farsangi maradékot. Itt az alsó páhokiaknak, egy nagyon vidám közönségnek tartottam egy kis előadást a farsangi népszokásokról, hiszen Zala megyébe, alsó páhok környékén is, a Balaton környékén is a farsang egy nagyon vidám, nagyon mulatozós időszak volt, és tele volt különösen a vége olyan népszokásokkal, melyeknek az egy része ma is megvan. Ilyen például a beöltözés, ugye a jelmezbeöltözés, csak hát régen ezt maszkázásnak, maskurázásnak, vagy a göcsei részeken macskarázásnak, macskurázásnak hívták. Ugye nagyon fontos volt az, hogy beöltöztek, és így mentek házról házra. És természetesen a fánk is fontos része volt ennek. Egyrészt azért, mert a maskarázók fánkot kaptak, amit felhúztak egy nagy botra, vagy pedig fakanálnak a nyelére, amit vittek magukkal, és utána ezt közösen fogyasztották el. A vidámság, az eszemiszom nagyon fontos volt, hiszen a húshagyókedd után következik a hamvazó szerda. Ezzel indul a nagybőjt, és utána már nem volt szabad semmiféle húsételt fogyasztani. És fánkot sem, mert a fánk állati zsírban készült. Farsangban azért kell jó kimulatni magunkat, és azért kell jó telenni magunkat, mert ezt majd nem szabad a böjti időszakban. Hamvazó szerda és nagypéntek, ugye a nagy böjti időszaknak a két legszigorúbban vett böjti napja. Ilyenkor csak hamvazó szerdán háromszor szabadott enni, egyszer szabadott jól lakni, és az alai emberek ezt nagyon komolyan vették, különösen az asszonyok. A nagyböjti vasárnapok kivételt képeztek. Akkor lehetett húst tenni, mert a vasárnap ünnep, akkor nem kellett böjtölni. A 40 napos böjtöt napjainkban kevesen vállalják, és az egyház sem ragaszkodik hozzá szigorúan. Az érdekes előadás után a falu nyugdíjas klubjának vidám dalos műsorszámát is meghallgathatták a vendégek. A Füléné Hajnika, aki most a művelődési ház vezetője, nagyon-nagyon összefogja csapatunkat, és nagyon szép, kedves dalokat, sőt, alsópáhokra vonatkozó, vagy ránk vonatkozó dalcsokrot készített most is. Úgyhogy nagyon jól érezzük magunkat itt a klubba, és nagyon-nagyon szeretünk idejárni. A néphagyományokról szóló előadás és a dalos meglepetés műsor után ifjabb Horváth Károly vezetésével a fiatal népzenészekből álló Völgyi Banda örvendeztette meg a
szép számú közönséget számos tájegység dalaival. A Völgyi Banda egy fiatal népzenészekből álló együttes, akiknek a vezetője ifjabb Horváth Károly, aki népzenegyűjtő, népzenetanár. Nagyon sok zalai tehetséget felkarolt már népzene terén, illetve hát nagyon sok népdalkört is mentorált, többek között itt Alsópáhokon minket is. Zalaegerszegről érkeztek, fiatalok, nem annyira régen alakultak, de számos sikerük van már. A résztvevők finomabbnál finomabb fánkokkal és süteményekkel érkeztek, amit aztán közösen fogyasztottak el. A közösségteremtő, közösségi élményt adó program remekül sikerült, bizonyosan folytatódik majd a következő években is. Csaknem másfél évtizede Hévíz kulturális életének szereplője a Hévízi Művelődési Központ igazgatója Herman Katalin. Azt viszont talán kevesen tudják róla, hogy végzettségére nézve üvegművész. A Herman család üvegművészeti tevékenysége nemrég a Hévízi Értéktár része lett, így az Értéktár belvárosi múzeumbéli kiállításán az ő alkotásai is megtekinthetők. Ez adta az apropót a most következő stúdióbeszélgetéshez. Köszöntöm kedves nézőinket a Hévízi Televízió Kultúrtópart című műsorában. Ma szándékaim és érzéseim szerint egy érdekes beszélgetésre kerül majd sor. Az a helyzet, hogy a Hévízi Belvárosi Múzeumban a Hungarikumok kiállítás keretében figyelmesebb nézőink, akik ellátogattak a Belvárosi Múzeumban, találkozhattak néhány üvegtárgyal is. Az üvegtárgyak készítője pedig egy olyas valaki, akit eddig itt Hévízen más oldaláról ismertünk. Szeretettel köszöntöm a stúdióba Herman Katalint, a Hévízi Művelődési Központ igazgatóját, aki egyébként végzettségét tekintve üvegművész. Ezt nem hiszem, hogy nagyon sokan tudják rólad. Mit hajtott az üveghez? Hát az üveghez tulajdonképpen a családom hajtott, hiszen az édesapám üvegcsiszoló mester volt, és aztán később, a 80-as évek végén épített egy üveggyárat. Oh. Ami aztán így szépen fejlődött, és végül elég nagy üzemmé változott, így a csúcs idejében 100-120 ember dolgozott nála. És tulajdonképpen az ő ötlete volt. Mindig ilyen kis ügyes, kreatív gyerek volt, és hogy legyek én üvegművész, mert én a magam feje szerint inkább állatorvos lettem volna, vagy esetleg jogász, de semmiképp sem gondoltam arra, hogy művészi pályára lépjek. Ez egy nagyon picit úgy hangzik, mintha kényszerből közeledtél volna az üveghez. Ezt a kényszert le lehetett győzni később. Nem volt kényszer egyébként. Tehát én a műhelyben nőttem fel, és ott nagyon sok munkafázist így gyerekként már elsajátítottam föl, ami persze nyilván nem ezt a fajta munkát illeti, amivel később én foglalkoztam, hanem az üvegcsiszolás, de mindenképpen egy elég szoros kapcsolatom volt az üveggel, mint anyaggal. Az üveg, mint anyag önmagában is egy nagyon-nagyon érdekes anyag, mert ha valakiben van művészi kreativitás, az elég könnyen ki tudja írni, ki tudja élni, ugye, akiben irodalmi ambíciók vannak, fog egy tollat, fog egy papírt, leírja, akiben festői ambíciók vannak, fog egy ecsetet rákenni a vászonra, már bocsánat a festőktől, akiben mondjuk szobrászati elhivatottság van, az fogja az anyagot, ami egy nagyon könnyen alakítható valami. Az üveg az valami teljesen más, mert anyagi mi voltában sem létezik, elő kell állítani az üveget. Egy, kettő, borzasztóan nem annyira képlékeny, mint mondjuk az agyagatól vagy az ecset. Hát az üveg készítésnek, tehát mondjuk egy üvegművészeti munkának nagyon sok válfaja létezik. Ezt mi együtt összefoglaló néven egyébként a szakmában üvegművésznek hívják, de körülbelül ahhoz tudnám hasonlítani, mint hogyha a cipészt, a nyerekkészítőt, meg a bőrdíszművest mondjuk ugyanannak neveznénk.
Tehát mondjuk azt mondanánk, hogy bőrös. Ahogyan mondjuk például az iparművészeti korábbi főiskolán most már MUME-nak hívják, egyébként bőrös szakon is lehetett végezni. Szóval, hogy ez a fajta üvegkészítés, amit én csinálok, ez olvat üvegből készülnek a tárgyak. Tehát nekem ahhoz, hogy tárgyat alkossak, szükségem van egy kemencére, amiben az üveg 1200 fokon izzik. De lehet üveget... Az. Igen. Az ecset nem izzik. Az ecset nem izzik. Igen. De lehet üveget csinálni egyébként, mondjuk úgy is, és vannak olyan kollégák, akik ezt a módját választják, hogy mondjuk sík üvegeket vesznek, és akkor azokat hidegen összeragasztják, és aztán megcsiszolják, és akkor abból is gyönyörű tárgyak tudnak születni. Ez a fajta üvegelőállítás, ez örök. Tehát, hogy ez a tárgy, ez valószínűleg 1000 év múlva is ugyanúgy fog kinézni. Mivel, hogy ezek az üvegesek, akik mondjuk ragasztanak, ők használnak műgyantákat. A műgyantákról tudjuk, hogy egy 15-20 év után, 10 év után elkezdenek elszíneződni, majd 20 év után atomjaira esik szét a tárgy. Tehát én nekem ez egy ilyen, kicsit ilyen etikai megfontolás is, hogy nem egyszerűen azzal az emberrel szemben, akiknek mondjuk eladok egy tárgyat, ilyen milliós tétel, mert hogy azok a tárgyak egyébként sokkal drágábbak, mint ez a fajta üveg, tehát egy nagy pénzért, hogy etikus-e azt vele megtennem, hogy tudom, hogy az a tárgy, az egy behatárolt ideig létezik, és utána vége. Az örökké valóságnak alkotsz? Hát azt nem tudom, hogy az örökké valóságnak alkotok-e, bár az egyik üveges tanárom, akit Horváth Mártonnak hívtak, ő azt mondta, hogy a jó üveg nem törik össze, mert arra vigyáznak. És ez szerintem egy nagy igazság egyébként, mert azért hát ismerünk olyan üvegtárgyakat, amik adott esetben több száz évesek, és léteznek, mert hogy olyan értéket, vagy olyan szépséget képviselnek. Igen. Van-e ilyesmi egyáltalán az üveg megmunkálás, vagy művészi alkotásá átalakítása során, hogy kedvenc elfoglal? A festés, a karcolás, vagy a fújás? Hát én fúvással készítem a tárgyaimat, és ahogy látszik is, tehát mondjuk ez egy régi sorozatom, ezek a pipacsos sorozat, ezeket úgy készítem, tehát egy kicsit ilyen a festészet és az üveg keveredése ez a fajta tárgy, mert hogy látjuk rajta ezeket a pipacsokat, és látjuk rajta, hogy ez nem úgy készült, hogy fogtam egy piros üvegdarabot, tehát egy tiszta piros színt, mint mondjuk ott az a tiszta zöld szín azon a tárgyon látszik, tehát nem úgy készült, hanem ebben gomolyognak a színek, és nagyon sok-sok apró színecskéből áll össze, tehát kicsit ilyen festőibb ez a fajta üvegmotívum itt. És ez úgy készül, hogy az a forró olvat üveget nagyon-nagyon sokféle színű, apró kis színes üvegtörmelékbe forgatom bele, és akkor ez még mind nem elég, ezt az egészet el is tekerem. Így megcsavarom a fúvócső körül, hogy ezek a színek így ússzanak, olvadjanak kicsit össze, és akkor ugye én tartom egy fúvócsövön ezt a tárgyat, ez így áll akkor, tehát itt csatlakozik rá a fúvócső, áll a levegőben, és akkor hozza nekem a mester, mert ugye egy üveges nem üveges, tehát egy ember nem tud üveget csinálni, kell egy másik vagy kettő, és akkor hozza nekem, van a kezemben egy hatalmas nagy olló, amin van egy ilyen kis bevágás, azzal elkapom a csövet, és én ráteszem az üvegtárgyra ezeket a kis foltokat, ezek egyesével kerülnek rá. Tehát, hogy ez egy elég hosszú időt igénylő folyamat, amíg mondjuk egy ilyen tárgy elkészül. Igen, épp ezt akartam mondani, hogy azért ez nem az, hogy húzok egy vonalat, maradjunk már a festészeti példánál, húzok az ecsettel egy vonalat a vászlon, és az ott van. És ez körülbelül 2/10 másodperc. Igen, hát szóval... Ahhoz, hogy legyen egy pipacsod, az... Az elég hosszú idő, igen. Hát mondjuk egy ilyen tárgy, az körülbelül egy ilyen 30-35-40 percig készül. Van, hogy egy óra is, igen.
És akkor arra vigyázni kell, hogy az a 700 fokos tárgy, mert akkor már csak 700 fokos, amikor a cső végén van. Köszönöm. Hogy ez ne essen le, mert az is megesik néha, hogy fogja magát, ugye kihűl a cső, nem figyel oda az ember, hát néha előfordul, és akkor egész egyszerűen, amikor már majdnem készen van, akkor pak, leesik a földre, és akkor viszontlátásra kezdhetjük előről. Művészete vagy alkalmazott iparművészet az üvegelés? Hát ez a fajta, ez inkább a képzőművészethez tartozik, és hát természetesen mi tanultunk tárgytervezést, tehát egy kehelysorozatot megtervezni, az meg az iparművészet. Tehát az tárgytervezés. Amikor ilyen formájú legyen a likörös, a boros, a vörösboros, a sörös, a vizes, a pezsgős kehely, és akkor az szépen illeszkedjen egy sorozatba, az a dizájn, az a tárgytervezés. Mennyire szereted te az üveget? Hát, én nagyon szeretem az üveget, de ez egy nagyon különleges egy matéria, szóval azért tud gonosz lenni. Ezt feltételeztem, azért lehet látni olyan filmeket, amikor nem készséges társ az üveg. Igen. Olyankor szóval mit lehet csinálni? Beletörődni, nem? Hát igen. Igen. Szóval azért ez egy olyan, mind a kihűlt üveg is, tehát mondjuk egy töréssel iszonyú balesetveszélyes tud lenni, de amikor ezek készülnek a hutában, akkor is nagyon veszélyes. Tehát, hogy mondjuk egy fordult elő ilyen baleset, hogy egy avatatlan kéz került föl a színpadra, színpadnak hívjuk azt, ahol az üvegkészítés zajlik a kemence előtt. Ugye a fúvás miatt kell magasabban lenni, mert hogy annak ott tehát a fúvócső hossza miatt le kell, hogy érjen a földre a formához az üveg, és ezért mindig magaslaton dolgoznak az emberek. Szóval volt olyan, hogy megfordult, és így átment valakin az üveg. Szóval ilyen rémtörténetek persze vannak ebben a szakmában, ezt úgy mindenkinek elmondják, amikor ebben így belevág, hogy azért ésszel. Én elnézésedet kérem meg mindenkitől, aki fest, mert leragadtam ennél a festői hasonlatnál. Ha egy festő azt érzi, hogy a vásznán egy vonalat rosszul húzott, vagy rossz színnel, nem olyan nagy gond, fogja az ecsetet, bemártja és átkeni. Az üvegnél, amikor ezt a munkafolyamatot, amiről szó van, végigviszed, és kiderül, hogy mégse az, amit elképzeltél, akkor mi van? Akkor nincs javítási lehetőség. Tehát hát én azért nagyon szeretem, mert hogy ez a pillanatnyi döntések művészete. Egyébként, ha már festészetnél tartunk, akkor nagyon hasonlít az akvarellezéshez. Ez az úgynevezett úsztatott akvarell, amikor van egy vizes felület, és azon kell festeni. És akkor ott ugyanígy van, hogy egy pillanat alatt tudom eldönteni, hogy most ez úgy jó, vagy nem jó, vagy változtatok rajta. Tehát ott persze jó, oké, ott lehet változtatni. Itt azért sokkal kevesebb lehetőség van. Nyilván, amíg a tárgy még forró, addig tudok változtatni rajta, hogy egy kicsit mondjuk szélesebb legyen ez a száj, vagy összébb húzzam, vagy megnyújtsam, mondjuk ezt viszonylag könnyen meglobálom a csövet, és ha rajta marad a tárgy, akkor megnyúlik egy kicsit, ugye a gravitáció miatt. De azért nem olyan könnyű változtatni egy ilyen tárgyat, de szóval, hogy ez az izgalom benne, hogy abban a pillanatban minden döntést meg kell hozni. Ez az izgalom, meg a döntéskényszer, vagy a döntés elfogadása, vagy a kihívása, a döntés kihívása, ez mennyiben motivál téged? Ezért kérdeztem az előbb, hogy mennyire szereted az üveget, mert hiszen van munkád, és azért az egész napos hivatali elfoglaltság mellett lehet-e üvegezni? Lehet mellette üvegezni, és hát szóval ez egy kicsit ilyen adrenalin vezérelt dolog, az üvegkészítés. Tehát amikor az ember... Nincs elég adrenalin. Hát azért itt több van, mit nem mondjak. Szóval azért ott fölpörög az ember. Azért is egyébként, tehát nyilván azért is, mert egy borzasztó drága dolog ez. Tehát ahhoz, hogy egy ilyen kemence emberekkel együtt összeálljon, és én abból mondjuk csináljak 25-30 tárgyat, az 500 000 forint. És akkor lehet, hogy mondjuk abból a 30 tárgyból egy elreped a kemencébe, szóval bármi történhet velük,
később a feldolgozás során, mert ugye ezeknek az alját általában megcsiszoljuk, akkor is eltörhet egy lejtem, nem tudom micsoda, szóval elég költséges, és ez nagyon észnél kell lenni, túl azon, hogy van ez az extra bonyodalom a történetben, hogy azért olyan könnyen nem lehet ezt változtatgatni. Ja. Tagja lettél a Hévízi Értéktárnak, családilag. Igen. Ez az indoka annak, hogy az értéktár kiállításon bemutathatod az alkotásaidat. Mit jelent ez neked? Hát sokat jelent nekem, mert hogy én itt Hévízen ugye még soha nem mutatkoztam be, számos kiállításom volt és van önálló is, meg csoportos is, így a Magyar Üvegművészeti Társaság tagjaként, mondjuk az a váza például Zágrábból jött most nem olyan rég haza. Tehát, hogy sokat jelent, mert ugye talán tudják, hogy én 2012 vagy 11 óta dolgozom az intézményben, és én ezt nem tartottam etikusnak, hogy saját magamat kiállítom. És ezért aztán így nem került sor bemutatkozásra. És most féloldalasan ismertünk eddig. Igen. És akkor most minek utána a helyi értéktárba került a Herman család üvegművészeti tevékenysége Hévízen, ezért ez egy jó apropó, és nekem sokat jelent, hogy itt, ahol élek, szinte gyerekkorom óta, hogy itt láthatják az emberek, hogy egyébként nem csak az vagyok, akinek ismernek, hanem van én nekem egy legelső diplomám, ez az iparművészeti főiskolai. És egy kicsit még szerelem is maradt. Hát ez az oldhatatlan és örök. Hát, hogy láthassák az emberek, mondtad te, én is ezt mondom, lássák is az emberek, Belvárosi Múzeum, Hévízi Értéktár kiállítás, Herman Katalin üvegművészeti produkcióival. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen én is. Dogline című sorozatunk következő részében újabb négylábúakkal ismerkedhetnek meg nézőink, a Karmacsi Elizabeth menedékkutyusai közül. Segítsünk nekik együtt, hogy ők is gazdira találjanak. Szeretett törődés és gondoskodás, ezekre vágynak a Karmacsi Elizabeth menedékvédencei. A telephelyen több tucat kutyus várja a számára megfelelő gazdi jelöltet. Segítsünk nekik együtt, hogy ők is boldogabb életet élhessenek. Sorozatunkban elsőként ismerjék meg Devilt. Ő itt Devil, akit Balaton Keresztúr, Szentgyörgy, valahol ott találtak az utcán. Nem találtunk benne csipet, úgyhogy így nem tudjuk, hogy hol élt. Föltettük ugye a kis megtalálós posztját, de nem jelentkezett senki érte, úgyhogy a Devil még mindig itt van. A Devil egy valószínűleg border collie keverék. Egy olyan 4-5 éves kor körül van ő, annyira satszoltuk. Nagyon cuki, szereti a gyerekeket, szereti a foglalkozást, szereti a sétát. Viszont mindenképpen olyan kerítés kell, amit nem tud szétbontani, mert a kerítés az az ő unaloműzője, és akkor ő, hogyha nem állítja meg a kerítést, akkor ő megy. Még nincs ivartalanítva, de őt is ivartalanul lehet majd örökbe fogadni. De most már egyébként ivartalanítás után bármikor költözhet. És inkább családnak gondolnám egyébként, vagy aktív idősebbeknek, de mindenképp olyan valakinek, aki megy vele, meg foglalkozik vele többet. Ő a legfrissebb szerzeményünk, de arra gondoltam, hogy
hát ha akkor nem kell sok időt eltölteni a menhelyen, és gyorsan beleszeret valaki. Ő Cserszegről érkezett, igazából az a nagy probléma volt vele, úgymond, hogy szökött, de a kerítést elnézve szerintem ott bármelyik kutya kijött volna, úgyhogy igazából mindig mérlegelni kell, hogy mit jelent az, hogy szökős a kutya. Ha rossz a kerítés, akkor a legtöbb kutya ki fog jönni, úgyhogy... Lucy egy lánykutyus, körülbelül 2 éves, és hát valamilyen, lehet, hogy vizslakeverék, vagy valami ilyesmi van benne. A pórászhoz még csak most szoktatjuk, nem nagyon ismeri, úgyhogy mindenképpen olyan gazdi kell neki, aki türelmes hozzá, hogy ezt megszokja. Szeret játszani, hát középkorúaknak, fiataloknak is ajánlom. Szerintem más kutyákkal, fiúkkal biztosan kijön. A gyerekek mellé, kisgyerekek mellé annyira nem, mert ugye elég nagy, de egyébként nem egy ilyen túlzottan aktív kutya, úgyhogy lehet, hogy gyerekekkel is össze lehet őt szoktatni, de inkább a nagyobb gyerekekhez gondolnám, úgyhogy biztos, hogy örömmel venné, ha vinnék őt sétálni, meg valami mozgalmas élete lenne. Szeretném, hogyha aki megnézi ezt a videósorozatot, a Tobit választaná legelőször. Tobi most már szerintem 2-3 éve itt van velünk, vagy 2,5 éve. Ő nem fiatal kutya, azt kell róla tudni, hogy a gazdája meghalt, és a rokonok nem tartottak rá igényt, úgyhogy elvitték egy faluval arrébb, majd kirakták, de hát arra nem gondoltak, hogy van egy csipje. Erre így állatvédők találtak rá, és akkor kértek segítséget. És Tobi sajnos nagyon fél az autótól, úgyhogy őt nagyon nehéz utaztatni, de már ivartalan, olyan 8-10 év körül van, és sajnos itt ez a menhely nagyon stresszes neki, már volt epilepsziás roham a 3-szor, és kap rá gyógyszert, tehát ez gyógyszerekkel teljesen jól kordában tartható, csak ugye mégiscsak jobb lenne egy olyan környezet, ahol ő nyugodtabban van, mert ugye itt azért sok a kutyaugatás, úgyhogy nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha végre valaki benne is meglátná a fantáziát. A kis négylábúak bemutatkozása után Szász Anna állatgondozó a veszettségi oltás fontosságára szeretné felhívni az emberek figyelmét. Hogyha valaki követi így az állatvédelemnek az oldalait, akkor a Nébik oldalán is megjelent egy felhívás, hogy a Szabolcs megyében találtak veszett sakát, macskát, és azt hiszem most már kutyát is, úgyhogy nagyon-nagyon jó lenne, hogyha végre eljutna az emberek tudatába, hogy ez az oltás, ez fontos, nem lesz a kutyának tőle semmi baja. És amellett egyébként kötelező is minden évben. Ez így nem túl jó, hogyha ez elterjed. Nagyon örültünk eddig, hogy nem volt, de most sajnos felbukkant, de azt nem szeretnénk, ha eljönne ide az Zala megyébe. De országosan nagyon fontos az, hogy legalább a veszettségreni oltást adják be a kutyának. De térjünk is vissza sorozatunk eredeti céljához. Amennyiben Devil, Lucy vagy Tobi felkeltette érdeklődésüket, ne habozzanak, hiszen nekik ez egy új sors kezdete lehet. A következőkben rovatainkat láthatják, kommentár nélkül a felsős farsang hangulatát idézzük fel, majd programokat ajánlunk a következő időszakra. Ezt követően a Talentum pódiumban a Cinege cipőjét hallgathatjuk meg Németi Áron előadásában, végezetül pedig a Fontan a mozi aktuális műsoraiból szemezgetünk. Én kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!
2024. február 9 és 18 között a Házasság Hete elnevezési programsorozat keretein belül Hévízen is színes rendezvényekkel várják az érdeklődőket. Többek között idén harmadik alkalommal kerülnek ki városunk különböző pontjaira az elmúlt években is nagy népszerűségnek örvendő csókpadok. Ezen kívül kerekasztalbeszélgetés, párkapcsolati workshop, illetve a Neoton Familia együttes oszlopos tagjának, Végvári Ádámnak a koncertje is várja a fiatalokat, idősebbeket is egyaránt. A programokról további részletes tájékoztatást találnak a Hello Hévíz Facebook oldalán. Február 17-én szombaton ismét gardrobvásárt rendeznek a Hévízi Bázis edzőteremben. Ismételten remek alkalom, hogy túladjunk megunt, de jó állapotban lévő ruhadarabjainkon, vagy beszerezzünk párat. Helyszín: Hévíz, Dombföldi utca 1. Február 23-án pénteken 17 órai kezdettel a kommunista diktatúrák áldozatainak emléknapja alkalmából dokumentumfilm vetítést tartanak a Hévízi Városháza dísztermében. A Korona tanú című film megtekintése után az egyik alkotó, dr. Szekér Nóra történész előadását tekinthetik meg az érdeklődők. A belépés díjtalan. Március 2-án szombaton harmadik alkalommal rendezik meg a Hévíz Bivaj duatlont. Szeretsz evezni és futni, és jó is vagy mindkettőben? Vagy éppen az egyik jól megy, a másik kevésbé? Egyedül nem szívesen versenyzel? Akkor itt az ideje, hogy másokkal evezz egy csónakban. További folyamatosan frissülő információk a Hévíz Bivaj duatlon verseny Facebook oldalán. Február 23-án pénteken 18 óra 30-kor nyílik meg Oravec Viktória festőművész és Oravecné Bányai Emma iparművész közös kiállítása a Gyenesdiási Községházán. Beszédet mond Veszeli Lajos festőművész, zongorán közreműködik Kósz Gyöngyi. Február 21-én szerdán a Gyenesdiási Tracsparti elnevezési kötetlen stúdióbeszélgetés soron következő vendége lesz Péter Fibori színész és énekesnő. Jegyek kizárólag elővételben válthatók a Gyenesdiási József Attila Művelődési Házba és a Turinform irodában. A Hévízi Hungarikumok napja alkalmából megnyitott Tárva Tárt elnevezésű kiállítás 2024. április 6-áig tekinthető meg a Rákóczi utca 9-es szám alatt. A tárlat fő témája városunk helyi értékeinek bemutatása. Február hónapban is lehetőség nyílik különféle tematikus hévízi túrákon részt venni és megismerkedni a fürdőváros különlegességeivel, látnivalóival, valamint a Nyugat-Balaton térségével. Túravezető segítségével fedezhetik fel a Véderdőt geobotanikai séta keretein belül, illetve a tó környékét és mind az öt hévízi templomot is. A túrákra előzetes bejelentkezés szükséges. További információk a www.hevizitourak.hu oldalon találhatóak. A Bobofán Park több mint egy klimatizált játszóház, a környék legmenőbb találkozóhelye. Egy fedett élménypark, ahol az időjárás nem szab határt a kalandoknak. Kihívásaival kizökkenti a tiniket az online világból, a felnőttekből pedig előhozza gyermeki énjüket. Bátorságpróba, szórakozás és randi helyszín. Az arénánál izgalmasabb randi helyszínt nehéz lenne találni. Még épp csak ismerkedtek? Vagy már összeszokott csapat vagytok? Az együtt teljesített kihívások új élményekkel töltik fel a kapcsolatot. A Valentin napot követő hétvégén, február 17-én szombat este egy extra késő esti játékidőt nyitunk a szerelmeseknek. Részletes információkat a www.bobofanpark.hu oldalon találhattok.
Rózsa Ferenc, a cinege cipője. Vége van a nyárnak, hűvös szelek járnak, nagy bánata van a cinege madárnak. Szeretne elmenni, ő is útra kelni, de cipőt az árva sehol se tud venni. Kapkod fűhöz, fához, szalad a vargához, fűszva a hegyen lakó, varjó varga párhoz. Azt mondja a varga, nem érő most arra, mert ő most a csizmát nagy uraknak varja. Darunak, gólyának, a bölömbikának. Kár, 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 nem ilyen akárki fiának. Daru is, gólya is, a bölömbika is, útra kelt azóta a búbos banka is. Csak a cinegének szomorú az ének, nincsen cipőcské, máig se szegénynek. Keresi, kutatja, repül gajról gajra, kis cipőt, egyre csak azt hajtja. Argyle a szuperkém. Argyle a világ legjobb kémje, amnézia miatt elfelejtette múltját, jelenleg írónak képzeli magát. Ebben a tudatban éli hétköznapjait. Egyszer csak régi személyiségének és fizikai képességeinek emlékei elkezdenek visszatérni, rájön, hogy egykori munkaadójának, egy titkos szervezetnek köszönhető a kialakult helyzete, ezért bosszút esküszik. A főszereplő Henry Cavill mellett további szerepekben feltűnik Sam Rockwell, Samuel L. Jackson, Dua Lipa és a Breaking Bad című sorozat Waltere, Bryan Cranston. Maga rohadtul, Ellie Conway! Az Argyle sorozat szerzője, Ellie Conway! Nagy rajongója vagyok. Tényleg? Maga mivel foglalkozik? Kémkedéssel. Dedikálná a könyvemet? Kezdődik! Úgy ez a könyv! Menjünk! Februárban. Kik ezek az emberek? Valódi kémek. És én miért érdeklem őket? Mert maga egy francos jövendőmondó elég. Amit az új könyvében ír, az tényleg megtörtént. Olyan darázsfészekbe nyúlt, amiről nem is tudott. Nagyon komoly zűrben vagyok, anya. Ó, hát már drogokkal is próbálkozol. Minden emberünk álljon rájuk. Meg kell írnia a következő fejezetet. Terüllem ezt a macskát. Ha megtudtad a titkot, ne áruld el a zsákba macskát. Ideje, hogy végre megismerje az igazi Argyle ügynököt. Te jó ég. Te jó ég. Te jó ég. Argyle, a szuperkém. Hamarosan a mozikban. Csábító leckék. Miller, a kisvárosi irodalomtanár, többre vágyik az élettől. Eredetileg író akart lenni, de az idő múlásával rá kellett jönnie, hogy ez az álma nem fog valóra válni. Szürke és egyhangú élete viszont egy pillanat alatt megváltozik, amikor a sors összehozza udonsült diákjával, Kairóval, aki olyan szenvedélyeket indít el tanárában, amik eddig ismeretlenek voltak számára. A Galaxis utikalauz topposoknak című filmből megismert Martin Freeman, illetve a Wednesday sorozat sztárja Jenna Ortega főszereplésével. Arra kérlek, írj egy novellát a kedvenc írót stílusában. Különleges elbánást kapok, tanár úr. John, ő benne látja a transzcendens énjét. És csinos lány? Tehetséges. Fenébe, az még rosszabb. Meséld el, miről írsz. Nincs ihletem. Uncsi az életem. Csábítsd el. Szeretnék
Szólásra nyitotta a száját. De nem talált szavakat. Miért írtad ezt? Ilyet nem szabad. Azt mondta, hogy legyek őszint. Ha nem írod át, meg foglak buktatni. Tegye, ha meri. Egy fekete-fehér világban élt eddig, és te vagy az első, akit színesben lát. Te vagy a felnőtt. Tudd, hogy mi a felelősség. A diákom vagy, én meg a tanárod. Ennyi. Ha el tudja hitetni velük, hogy történt valami köztünk, elvesztem a munkám. Többet is elveszíthet. Tönkreteszed az életét. Mesélj el, hogyan kezdődött? Csábító leckék. Hamarosan a mozikban. A megoldások könyve. Mark, a filmrendező, alkotói válságban szenved. Emiatt úgy dönt, hogy a nagyvárosi környezetet hátrahagyva egész stábjával elvonul egy vidéki kis faluba, hogy ott fejezze be legújabb filmjét. A csend és nyugalom hatására megszállja az ihlet, és nekiáll megírni élete fő művét, aminek címe A megoldások könyve. Michel Gondry az egy makulátlan elme örök ragyogása című film rendezőjének legújabb alkotása. Ça fait deux jours qu'il fait que ça. Il faut démarrer son projet comme on démarre une voiture en hiver. Scotch ! Le livre des solutions. Ah, c'est quoi le livre des solutions ? Le livre des solutions devait être un recueil de réponses à tous les conflits. Mon chef-d'œuvre. Qui s'était arrêté au titre ? Démarre ton projet. Fais ce que tu veux. Bienvenue dans ton camiontage. Tu tournes le volant à droite. C'est pour couper. Tu klaxonnes. Apprends en faisant. Il a l'air vraiment bien ton film. Et à l'arrière, on installe les producteurs. Ils peuvent rien voir là, les producteurs. Voilà, exactement, c'est ça. C'est du jamais vu. Si c'est du jamais vu, c'est peut-être que c'est pas une bonne idée. Vous allez interpréter mon corps, c'est tout simple. Ça va aller. Tu t'en sors bien. Il y a des victoires tellement éclatantes qu'elles n'ont pas besoin de voix off. Ennél csak jobb jöhet. Albert igazi semmire kellő, Bruno pedig egy kényszeres vásárló. Együtt tengetik szürke és haszontalan életüket. Egy szép napon ingyen sör reményében ellátogatnak egy klímaaktivista gyűlésre, ahol megismerkednek kaktusszal, a vonzó tüntetővel, akinek köszönhetően mindkettőjük sivár élete fenekestől felfordul. Te fizetsz, de ingyenes? Ja, pontosan így. 2050-re 45 fokos hőséget jósolnak a szakértők. Bocs, hogy belerángattalak. Ti csak az ingyen sör miatt vagytok itt. A társadalmi igazságosságot tudunk megdumálni a haverommal. Elnézést, kaphatnék két sört? Fizess, amennyit tudsz. 0-tól 5 euróig. Mondjuk legyen 0 euró. Egy erős csapatot szeretnék sokkal keményebb akciókhoz. Miért vagy pólóban? Te sem vetted le a pólód. Érzed a hatását? Igen, érzem a hatását. Jó. Lóvé kéne? Igen. Bízd csak rám. Jól van, uram, átmehet! Jó maga mehet! Hogy lehet, hogy az az ember átmehetett? A klímaválság veszélyeire hívjuk fel a figyelmet. Van egy 20-asa? Most komolyan? Utolsó figyelmeztetés, mielőtt erőszakot alkalmaznánk. Jöjjenek értünk, mert nem jövünk le! Látom, hogy van köztünk valami, de ebből nem lesz semmi. Jöjjenek értünk, mert nem jövünk le! Nem sietek sehova. Tudok rád várni. Manapság kényszeres túlfogyasztók generációit neveljük. Én riadót akarok fújni. Tudod, mit adtam az unokhölcseimnek karácsonyra? A szemükbe néztem, és azt mondtam, a nagyra becsülésemet, figyelmet és bátorítást kaptak. Ez magasztos. Nem semmi lehet veled karácsonyozni. És ingyen van? És ingyen van.